figyeljen, uraság. Lehet, hogy maga frontérzékeny? Hát állandóan ásni akarsz, Pajti. Ki foglak vinni valami nagy telekre, aztán ásol. Na, Pajtika, figyelj, gyere ide, gyere ide. Rendben, azt akarom mondani, Pajtus, hogy már unokidben lenni, ezért én most ki fogok menni, de te maradj nyugodtan, és ne tomboljál, jó? Köszönöm szépen. Pajtus, nem lehet kimenni. De figyelj, uram, egész nap itt kell lenni magával? Igen, jó, de én egy kicsit vágyom a nappaliba. Engedje meg, uram, hogy kimenjek, jó? Nagyon rossz vagy. Azonnal kifele megyünk innen. Kifele megyünk. De. Mi az, hogy nem? Ja, de csúnya vagy te. Nagyon csúnya vagy te. Állandóan csak vitatkozni. De csak azt tudod. De. Na, szervusz. Uram, jó van, jöjjön ide. Oké, köszönöm szépen. Adjon egy pacsit, és hozok egy jutit, és akkor hát, ha lenyugszik. Köszönöm. Puszi, hozom a jutit. Jön a juti a Pajtihoz. Parancsoljon, uram. Jó, nagyon szépen köszönöm, hogy leghiggadt, és a végére egy lehiggadós beng is jár. Jaj, hát maga már nagyon lehiggadt, jó van, köszönjük szépen. Puszi.